Minden gyermeknek nagyon nagy szüksége van a mesékre, hiszen a mesék megértenek. A mesék tudják, hogy milyen legkisebb királyfinak vagy legkisebb királylánynak lenni a világban. A mese tudja, hogy a világ teli van sok gonoszszal, boszorkánnyal, sárkánnyal, 7 fejűvel, 14 fejűvel, és ezeket mind-mind le lehet győzni. A mesének szorongásoldó hatása van. De miféle mesékről is beszélek én most? Hát nem a képernyőről, nem a számítógép és a televízió meséiről, hanem a mesélt meséről. Annyira intenzív még a kisgyermekeknek az idegrendszeri fejlődésük, hogy 3 éves korukig szinte teljesen távol kellene őket tartani mindenféle képernyőtől, utána pedig 6-7 éves korukig maximum egy 20 perc lehetne megengedett ahhoz, hogy ők egészségesen tudjanak fejlődni. De nézzük is, mi is a különbség a mesélt mese és a képernyő meséje között. Míg a mesélt mesének szorongásoldó, feszültségoldó hatása van, addig a képernyő meséje pont az ellenkezőjét váltja ki a gyerekekből, feszültséget kelt, szorongást kelt bennük, bizonyára ti is láttatok már gyermekeket, amikor a körmüket rágják mesenézés közben, vagy a kanapén ugrálnak, vagy a televíziót kikapcsolva agresszívá válnak. Miért is? Hiszen míg mesélünk a gyermekeknek, a képeket ők alkotják, olyan boszorkányt és olyan sárkányt képzelnek el, amilyet el tudnak, amelyet a lelkük elbír. Viszont a másik oldalon, amikor a képernyőt nézik, akkor azokat a képeket látják, amit felnőttek képzeltek el. Olyan csúnyának, olyan rondának, ami nekik lehetséges, hogy sok, tehát feszültséget fog bennük kelteni. És ha már itt vagyunk, az agyi tevékenységekben is különböző folyamatok mennek végbe, mindeközben, amikor mesélünk más, és amikor képernyőt néznek más, képalkotásról van szó, vagy pedig kép befogadásról a két esetben. Ugye egy aktív folyamat a mesehallgatás, hiszen képeket kezdenek el kreálni, belső képeket készítenek a gyermekek, ez egy jobb agyféltekés, aktív, kreatív folyamat. Míg a másik, a képernyő nézése pedig egy befogadás, még Vekerdi Tamás tanár úr is csak ennyit mondott, hogy az agy felszínt, az agy kérget kapirgálja, mintha egy kapirgálás lenne az agykéregben. Ez egy passzív befogadás. Kutatások bizonyítják, hogy azok a gyermekek, akiknek minden nap mesének otthon, 6 éves korukra 1,5 évvel előzik meg a társaiknak a nyelvi fejlettségi szintjét. Kommunikáció képességük sokkal fejlettebb, figyelmük, koncentráció képességük ugyancsak, agressziós szintjük lényegesen alacsonyabb, mint azoknak a gyermekeknek, akiknek nem mesélnek, illetve sok képernyő van az életükben, és asszociációs képességük sokkal erősebb, kreatívabbak, és az önbizalmuk és az önértékelésük sokkal magasabb szinten áll. És nem utolsó sorban a mesélés, a mesélt mese igazán erősíti a biztonságos kötődést és a szülő-gyermek kapcsolatot. Bátorítalak benneteket, meséljetek nagyon sokat a gyereketeknek. Sziasztok!